Üdvözöllek a NetTanár csatornán. A mai napon az evolúcióról fogunk beszélni, de nem úgy, mint a biológia könyvben. Olyan mélységben és olyan példákon keresztül, hogy akár egy ötödikes diák, akár egy nyugdíjas természetbarát is azt mondja, na végre, most már értem. Kérlek, tarts velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Mi az evolúció lényeg, és miért nem csak változás? Amikor az emberek az evolúció szót hallják, sokan valami zavaros változást képzelnek el. Mintha az élet egy hatalmas szeszélyes folyó lenne, amely néha ide, néha oda kanyarog. Mások azt hiszik, hogy az evolúció egy célzott fejlődés, amelynek végállomása az ember, mint valami természet által gyártott okostelefon széria csúcsváltozata. De mindkettő félreértés. Az evolúció nem egyszerű változás, és nem is előre kitalált terv. A valódi evolúció az a folyamat, amely során az élőlények generációról generációra örökítik tovább a tulajdonságaikat, úgyhogy közben mindig történik valami apró hiba, véletlen eltérés. Mint amikor lemásolsz egy receptet a nagymamától, de a saját ízlésed szerint egy csipet sóval kevesebbet vagy több bazsalikommal raksz bele. Ezek az apró eltérések azok, amelyeket a természet idővel vagy megtart, vagy eltüntet. Attól függően, mennyire segítik az élőlényt a túlélésben és szaporodásban. Ez a kulcs, az élet célja nem az, hogy jobb legyen, hanem hogy továbbadja magát. Ha egy jellemző, például egy tollazat színe, egy szívritmus, vagy akár egy viselkedésforma segít abban, hogy az élőlény több utódot hagyjon hátra, akkor ez a jellemző idővel egyre gyakoribbá válik. És így generációról generációra a természet elvégzi a saját szelekcióját. Ez az, amit úgy hívunk természetes kiválasztódás. Képzeld el, hogy az élet egy hatalmas építkezés. Az alaprajzokat, vagyis a géneket minden új generációban újra lemásolják, de nem teljesen pontosan. A másolás során véletlenszerű hibák, úgynevezett mutációk csúsznak be. Ezek a hibák olyanok, mint amikor egy Lego épületbe egy más színű vagy más formájú darabot illesztesz, néha összeomlik tőle az egész, néha semmi különös nem történik, és néha meglepetés. Az új darab még jobbá teszi az építményt. Ilyenkor az új tervrajz megmarad, és újra bekerül a keverőbe. Ez a gépezet nem tökéletes, nem gyors, nem előre programozott, de egy dolgot nagyon jól tud válogatni. Nem véletlenül mondják, hogy az evolúció nem tervező, hanem szelektáló. Nem épít tökéletes házakat, csak azokat a házakat tartja meg, amelyek nem omlanak össze. És így akár baktériumról, akár bagolyról, akár Beagle nevű kutyáról van szó, mind ugyanazoknak a szabályoknak engedelmeskedik. De az evolúció nem válaszolja meg, hogyan kezdődött az élet. Nem mondja meg, honnan jött az első sejt, vagy mi robbantotta be az élet szikráját a kémiai őskáoszba. Az evolúció azt mutatja meg, hogyan lett a sokféleség, hogyan lett egysejtűből zsiráf, tengeri moszatból flamingó, és egy hangos tücsökből, majd erről a következő részben. A természet nem palotát épít a káoszból, a természet inkább egy végtelen építőjáték, ahol minden generáció csak annyit tud, tovább kell lépni, és azok, akik elég jók ahhoz, hogy ezt megtegyék, ők maradnak meg. És hogy mit is tanít nekünk ez az egész? Talán azt, hogy az élet nem logikus, de él, és ez elég jó. Véletlen vagy terv szerint épül a természet. Sokan szeretik úgy elképzelni az életet, mint egy jól megtervezett házat. Egy bölcs építész előveszi a tervrajzot, gondosan kiszámolja, hová kell a csatorna, mennyi a tartófal, és hol lesz a kilátás. De a természet nem ilyen. A természet nem mérnök. A természet inkább olyan, mint egy végtelen számú, félig olvasott receptfüzet, ahol minden egyes sütemény egy kicsit másképp sikerül, és aztán csak az marad meg, ami nem robbant fel a sütőben. Ez nem azt jelenti, hogy az evolúció teljesen kaotikus. Nagy különbség van a között, hogy valami véletlenszerű, és a között, hogy céltalan. A genetikai változások, tehát a mutációk tényleg véletlenszerűek. Olyan dolgok válthatják ki őket, mint az ultraibolya sugárzás, vegyszerek vagy egyszerű másolási hibák a DNS-ben. De hogy mi marad meg ezek közül, az már egyáltalán véletlen. A természetes szelekció pontosan arról szól, hogy a véletlenszerű változatokból a környezet kiválogatja azokat, amelyek működnek. Nem az nyer, ami szebb, nem az, ami hangosabb, nem az, ami nagyobb vagy izmosabb, hanem az, ami tovább tud élni és szaporodni. Vegyünk egy nagyon emberi példát, képzeld el, hogy valaki minden nap más recept alapján főz levest, teljesen véletlenszerűen dobálja bele az alapanyagokat.
Egyik nap brokkolit és kókusztejet, másnap savanyú uborkát és mogyorókrémet. A legtöbb próbálkozás borzalmas lesz, de ha egyszer véletlenül kijön egy olyan kombináció, ami finom és tápláló, az a recept megmarad, és másnap is azt főzik, és harmadnap is. Így működik a természet. Nem tudja előre. Mi lesz jó, csak az mi volt elég jó a túléléshez. A DNS olyan, mint egy receptkönyv, amelyet minden generáció újra lemásol, de a másolat mindig egy kicsit más. Van, hogy emiatt rossz lesz a leves, az élőlény nem éli túl, de van, hogy jobb lesz, vagy csak elég jó, és akkor továbbadódik. Ez a genetikai játék zajlik már több milliárd éve, és ami a legizgalmasabb, a természet nem is próbál tökéletes lenni. Nincsenek pontszámok, nincsen díjátadó, nem az nyer, aki a legjobban úszik, a legmagasabbra repül, vagy a legtöbb lájkot kap. Az nyer, aki elég jó ahhoz, hogy még egy napot éljen, és átadja a DNS-t a következő generációnak. Az evolúció nem célra törő, mint egy autóverseny. Inkább olyan, mint egy végtelen kirakó, ahol a darabokat nem kézzel illesztik össze, hanem egyszerűen az marad meg, ami illeszkedett valamennyire. És az évmilliók alatt ezekből a valamennyire jó darabokból kirajzolódik valami egészen lenyűgöző. A Föld teljes élővilága. Szóval nem, a természet nem palotát épít egy tornádóból, de ha az építőkészlet elég nagy, és az idő elég hosszú, akkor a véletlenszerű próbálkozásokból mégis létrejött valami, ami áll, mozog, érez és szeret. És ez az, amit úgy hívunk élet. Hogyan mentett meg a csend egy teljes fajt? A természet néha úgy ír drámát, hogy Shakespeare is elsápadna. Főszerepben egy kis rovar, egy halálos parazita és egy váratlan hőstet, a csend. Helyszín Kauai szigete, Hawaii egyik gyönyörű zöld darabja. Itt élt egykor boldogan a tücsök populáció, a hímek esténként zenéltek a nőstényeknek, ahogy azt a tücsök tankönyv előírja. Ez a muzsika nem hegedűn szólt, hanem a szárnyak dörzsölésével. A hang hívogató volt, romantikus és végzetes. Mert megérkezett a baj, egy parazita légy, amely hallás alapján vadászott. Ezek a légyanyák nem virágra szálltak, hanem a daloló tücskök hangjára. A megtalált hím testébe petéket raktak, és a lárvák belülről kezdték elfogyasztani az élő zenészt. Rémes? Igen. Hatékony? Sajnos az is. Néhány év alatt a tücsökállomány gyakorlatilag eltűnt, vagy mégsem. Egy apró részletváltozást hozott. Néhány tücsök született olyan szárnyal, amelyen hiányoztak a hangkeltéshez szükséges recék. Ezek a hímek néma csendben éltek, és éppen ez mentette meg őket. A parazita légy ugyanis hiába fülelt, nem hallotta őket. A némák életben maradtak és szaporodtak, így egyetlen apró genetikai eltérés néhány évtized alatt teljesen átformálta a tücsök populációt. Ma Kauain már alig hallani tücsök ciripelést, nem azért, mert kihaltak, hanem mert a csend lett a túlélés eszköze. Ez a történet önmagában is izgalmas, de ami még lenyűgözőbb, ugyanez történt újra egy másik Hawaii szigeten, Oahun. Itt is megjelent a gyilkos légy, itt is eltűntek a hangos tücskök, és itt is megjelentek a némák. De, és itt jön a tudományos csemege, egy teljesen más genetikai mutáció okozta a néma szárnyformát, mint Kauain. Két különböző megoldás ugyanarra a problémára, ugyanabban a génben. A természet kétféleképp is megtalálta ugyanazt az utat. Ezt nevezzük konvergens evolúciónak, amikor különböző populációk függetlenül egymástól hasonló megoldásra jutnak, mert ugyanazzal a kihívással néznek szembe. Olyan ez, mint amikor két diák ugyanarra a feladatra különböző úton ugyanazt a helyes választ adja. Az egyik számol, a másik rajzol, de végül mindkettő ötöst kap. Ez a történet sok mindent elmond az evolúcióról. Egyrészt azt, hogy nem kell évmilliókat várni, hogy természetes kiválasztódás történjen. Néha egy élőlényekből álló társadalom néhány tucat generáció alatt is képes alkalmazkodni. Másrészt azt is mutatja, hogy az evolúció nem egyenes vonal, hanem ezerféle irányba ágazó folyamat. És azt is, hogy néha nem a hangosabb nyer, hanem a csendesebb. A tücsök dala elnémult, de ezzel nem a vég kezdődött, hanem egy új kezdet. A természet nem siratja meg a régi dalt, egyszerűen csak tovább komponál egy újat. Hogyan lesz egy pötyből látószerv? Sokan azt hiszik, hogy az evolúció nem képes bonyolult dolgokat létrehozni. Egy szem túl összetett, nem épülhetett ki csak úgy véletlenül, hangzik a klasszikus érv. És tényleg, ha ránézünk egy emberi szemre, vagy egy saséra, ami képes kilométerekről kiszúrni egy egeret, hát le a kalappal. Ez már nem játék, ez biológiai mérnöki csoda. De mégis ez a csoda nem egy lépésben született,
hanem több százezer apró, logikus működő lépésből. Kezdjük az elején. Nagyon az elején. Képzelj el egy egysejtű élőlényt, amelynek testén egy parányi fényérzékeny folt található. Nem lát semmit, de ha a napfény eléri, akkor jobban érzi magát, mert melegebb van, vagy mert ott több a táplálék. Ez már előny. Már ez is elég ahhoz, hogy ez a tulajdonság fennmaradjon. Aztán jön a következő generáció. Néhány egyednél ez a fényérzékeny terület kicsit mélyebben ül, egy picike bemélyedésben. Ezzel már az irányt is érzi, honnan jön a fény. Ez olyan, mint amikor becsukott szemmel megérzed, honnan világít rád a nap. Már is nőtt az információ, és ez az evolúcióban mindig előny. Később ez a kis bemélyedés mélyülni kezd, kialakul egy tűhegynyi nyílás, amin keresztül már egyszerű árnyékokat, mozgást is érzékelni lehet. Ez már nem csak érzékeny, hanem hasznos is. Egy ragadozó korai észlelése életmentő lehet. Ez a lyukas szem, vagy inkább kamera obscura szem már kezdi közelíteni azt, amit mi látásnak nevezünk. És ez még csak a kezdet. Egy következő mutáció során áttetsző védőréteg jelenik meg a nyílás előtt, mondjuk mint egy vízcsepp, amely megvédi a belső részt. A véletlen ajándéka, ez a réteg megtöri a fényt, vagyis elkezdi fókuszálni azt, a látás tisztulni kezd, már nem csak fény és sötét, hanem formák is sejlenek fel, és onnantól minden új lépés, ha előnyt ad, egy újabb szint a látás evolúciójában. És most kapaszkodj meg, számítógépes szimulációk szerint mindez megtörténhet mindössze 350 000 generáció alatt. Ez nem mese, ez számítás. Egy kis fényérzékeny foltból egy bonyolult, lencsés, irányítható szem alakulhat ki úgy, hogy minden lépés működőképes, hasznos és kiválogatható. Nincs varázslat, nincs kézdesign, csak sok apró logikus változás. És most jön a legjobb rész. A természet ezt nem egyszer csinálta meg. A genetikai, anatómiai és fosszilis bizonyítékok szerint a szem legalább 50-20-szor külön fejlődött ki. Nem egy közös ősszeme szétágazott, hanem külön-külön újra és újra feltalálták a látás biológiai megoldását. A fejlábúaknál, mint a tintahal, a rovaroknál, a gerinceseknél mindnél más az optikai trükk, de az alapelv ugyanaz, használható részmegoldások sorozata, amelyeket a természetes szelekció megerősített. Szóval amikor legközelebb belenézel a tükörbe, és elgondolkozol azon, mennyire tökéletes a szemed, jusson eszedbe, hogy ez nem egy mesterterv eredménye. Ez egy végtelen, hosszú vakpróbálkozás, amely végül működővé vált, mert a természet nem tervez. A természet válogat. És ha már itt tartunk, a következő részben meglátod, néha úgy válogat, hogy közben új fajokat is szül. De erről csendben mondom majd később. Miért nem tudnak párosodni a metró szúnyogjai a felszíni rokonokkal? Képzeld el, hogy minden este a második világháborús Londonban vagy. Fent bombák robbannak, te pedig a föld alá, a metró alagútba menekülsz. Azt hinnéd, ott nyugalom van, de nem. Ott is zümmögnek szúnyogok. Nem akármilyenek, hanem a föld alá leköltözött, sajátos életmódú vérszívók. A történet még a 19. században kezdődött, amikor London mélyén elkezdték ásni a metróhálózatot. A munkagödrök, vizes alagutak, meleg zugok vonzották a rovarokat, köztük egyes szúnyogokat is. Ezek eredetileg madarak vérén éltek, de a madarak nem metróznak. Így hát új célpontot találtak, patkányokat, egereket és embereket. A meglepetés csak az utóbbi évtizedekben jött, amikor a kutatók megpróbálták ezeket a metró szúnyogokat pároztatni a felszínen élő rokonaikkal, szinte soha nem születtek életképes utódok. A két populáció genetikailag már annyira eltávolodott egymástól, hogy a biológia szerint ez már nem ugyanaz a faj. És ez elképesztő, ha belegondolsz, alig több mint 100 év, és már nem tudnak egymással szaporodni. Ez az evolúció egyik kulcsmotívuma az elszigetelődés. Amikor egy populáció elszakad a másiktól, akár egy alagút miatt, akár egy folyó, egy hegy vagy egy óceán választja el őket, akkor új szabályok lépnek életbe. Mivel nem keverednek egymással, más mutációk jelennek meg, más környezeti nyomások válogatnak közülük, és idővel annyira megváltoznak, hogy már nem képesek egymással utódot létrehozni. A tudomány ezt úgy nevezi reproduktív izoláció, és ez nem valami ritka különlegesség. Ez történt a Galápagos-szigeteki teknősökkel, amelyeket Darwin tanulmányozott. Ez történt a neandervölgyi emberrel és velünk, akik egy ideig keveredtünk, de aztán mégis külön úton haladtunk. És ez történik most is, folyamatosan a világ minden táján
új fajok születnek. Ez a folyamat néha látványos, mint amikor a kutatók új madárfajt fedeznek fel egy elzárt szigeten. Máskor szinte észrevétlen, mint a londoni metró szúnyogjai. De a lényeg ugyanaz, az evolúció nem csak formákat alakít, fajokat is választ szét. És ami még különlegesebb, a genetikai eltérések nem mindig valami hasznos miatt történnek. Néha egyszerűen csak másmilyenek. Ez a genetikai sodródás. Egyfajta molekuláris véletlen, amikor egy új gén nem azért marad meg, mert előnyös, hanem mert senki nem állította meg. Ha egy populáció kicsi és nincs sok keveredés, ezek a véletlenszerű génváltozások is gyorsabban elterjedhetnek. Az élet tehát nem csak a túlélésről szól, hanem az elválásról is, a külön utakról, külön történetekről. Néha az egyik ág kihal, máskor virágzik, de a természet nem bánkódik, csak rajzol tovább az élet fáján új ágakat, új leveleket, új dallamokat. És valahol mélyen a föld alatt néhány vérszomjas szúnyog most is írja a saját evolúciós fejezetét. Miért van a zsiráfban 15 lábnyi fölösleges ideg? Nézd rá egy zsiráfra, magas, elegáns, csodásan alkalmazkodott a fák koronájához. A hosszú nyaka királyi, már-már tökéletesnek tűnik. Aztán nézd meg belülről, és itt jön az a pillanat, amikor egy anatómus vagy egy evolúcióbiológus felnevet vagy elsírja magát, ugyanis a zsiráf testében van egy ideg, amely a hangszálait mozgatja, és ahelyett, hogy röviden eljutna az agyból a gégefőbe, ahová logikusan való lenne, előbb lemegy egészen a szív alá, megkerüli az aortát, majd visszakanyarodik a nyakhoz. Ez az úgynevezett recurrens gégeideg, és körülbelül 15 lábnyi, vagyis több mint 4,5 méter hosszú kerülőt tesz, hogy eljusson oda, ahová egyenesen is mehetne. Ha valaki ilyet tervezne mérnökként, a főnöke azonnal kirúgná, de a természetnek nincs tervezője, csak múltja van, és ez a múlt nem mindig logikus. Ez az ideg nem úgy lett, hanem öröklődött, még azoktól az ősi halaktól, akiknek az agya és kopoltyúja nagyon közel volt egymáshoz. Akkor még teljesen praktikus volt az ideg lefutása. De ahogy az állatok fejlődtek, a fej előrébb vándorolt, a test nyúlt, és a gégét mozgató ideg továbbra is követte az eredeti útvonalat, mert ez volt a legegyszerűbb módja annak, hogy megmaradjon a funkció. A természet ugyanis nem dobja ki a tervrajzot, csak átírja, toldodza, foldodza, és nem csak a zsiráf ilyen, mi emberek is így vagyunk összerakva. Az a bizonyos gégeideg nálunk is megkerüli az aortát, és ez csak egy a sok furcsaság közül. Ott van például, hogy az emésztőrendszerünk közvetlenül az élménypark mellett fut, magyarul a végbél a nemi szervek szomszédja. Praktikus aligha, vagy az, hogy az orrunkon keresztül lélegzünk, eszünk és iszunk is egyetlen nyíláson át. Ez az evolúciós barkácsolás egyik legtöbbet szidott példája. Elég egy rossz nyelés, és már is félrenyelünk, akár halálosan is. És akkor ne is beszéljünk a bölcsességfogakról, azokról, amikre már nincs is hely a szánkban, de még mindig megjelennek, és fájnak, gyulladnak, néha komoly orvosi beavatkozás kell, vagy a gerincünkről, ami eredetileg 4 kézláb mászásra lett tervezve, de mi feltornáztuk 2 lábra. A hátunk azóta is morog emiatt, porckorongsér, derékfájás, nyakproblémák. Az evolúció nem szólt a gyógytornászoknak előre. És itt jön a kulcsmondat. Az evolúció nem a legjobbat választja, hanem az elég jót. A természetes szelekció nem tervezi meg újra az élőlényt, csak javítgatja azt, ami már megvan. Ha egy szervezet képes túlélni és szaporodni, még ha idétlen is a bekötött vezeték maradhat. Sőt, tovább öröklődik. Az evolúció szemszögéből nézve a cél nem a tökéletesség, hanem a működőképesség. Úgy is mondhatnánk, nem a legokosabb él túl, hanem aki elég jól boldogul. Nem kell tökéletesen összeszereltnek lenned ahhoz, hogy gyermekét szülessenek, elég, ha nem esel össze közben, és így lesz a természet tele hibás, fura, de működő megoldásokkal. Szóval legközelebb, amikor belegondolsz abba, milyen okosan van kitalálva az emberi test, állj meg egy pillanatra, és emlékezz, nem okosan van megtervezve, csak elég jól van túlélve, és ez pont elég. Ha a férfi melbimbónak nincs funkciója, miért nem tűnt el? Vannak dolgok az emberi testben, amiket megmagyarázni egyszerre komikus és lenyűgöző. Vegyük például a férfi melbimbót. Igen, azt. Ott van, látható, kitapintható, de látszólag teljesen haszontalan. Nem szoptat, nem termel tejet, nem érzékel többet, mint bármi más. Akkor miért nem szűnt meg? Miért nem válogatta ki a természetes szelekció? Nos, a válasz nem csak tudományos, hanem egyenesen filozófiai mélységű, mert nem zavar senkit,
vagy legalábbis a természetet biztosan nem. Lássuk az alapokat. Az embriófejlődés kezdetén minden embrió nőként indul. A test alapérmezése női, a genetikai nemi különbségek csak később kapcsolnak be. A melbimbó már azelőtt kialakul, hogy a magzat eldöntené, fiú lesz-e vagy lány. Mire az androgének, férfi nemi hormonok beindítják a fiúsítást, a melbimbó már ott van. És mivel semmi bajt nem okoz, nem kerül sok energiába, egyszerűen ott is marad. A természetes szelekció ugyanis csak azokon a tulajdonságokon dolgozik, amelyek befolyásolják a túlélést vagy a szaporodást. Ha egy dolog semmit nem változtat azon, hogy valaki hány utódot hagy hátra, akkor az evolúció számára lényegtelen. Nincs takarító algoritmus, ami automatikusan kidobálja a fölösleges alkatrészeket. Ez nem egy okos telefongyártó cég, ez a természet. A férfi melbimbó tehát nem adaptáció, hanem maradvány. Olyan, mint egy régi házban a kandallócső. Már nem használjuk, de nincs elég okunk arra, hogy elbontsuk. Az evolúció ugyanis nem úgy működik, hogy ami nem kell, az eltűnik, hanem úgy, hogy ami zavar, az kiszelektálódik. A többi marad, vagyis ha valami olcsó, nem veszélyes és nem akadályozza a szaporodást, akkor ott maradhat, mint egy furcsa kis emléktárgy a múltból. És nem csak a melbimbó ilyen. Rengeteg olyan tulajdonság van, ami nem ad semmilyen előnyt, mégis megmarad, mert nincs velük különösebb gond. Miért piros a vérünk, míg az polipoké kék? Mert a hemoglobin és a hemocianin eltérő molekulák. Egyik sem jobb, csak más. A természet nem célra törekszik, csak reakciókra válaszol. Sőt, előfordul, hogy egy tulajdonság új funkciót kap, amit eredetileg nem szolgált. Ezt hívják exaptációnak. Például a madarak tollai eredetileg nem repülésre fejlődtek ki, hanem hőszigetelésre. Aztán később a természet felfedezte, hogy repülni is lehet velük, és megindult az új irány. A funkciók tehát néha átalakulnak, új értelmet nyernek, máskor meg egyszerűen funkció nélkül is megmaradnak. Az evolúció tehát nem egy szigorú tervezőasztal, nem optimalizál minden grammot, minden centit, inkább olyan, mint egy türelmes, néha szétszórt nagymama, aki nem dob ki semmit, mert még jó lesz valamire. Szóval, ha valaki legközelebb megkérdezi, de hát mire jó a férfi melbimbó, csak mosolyog, és mond, nem mindennek kell célnak lennie, néha az is elég, ha nem zavar bele semmibe. És ez a tudomány egyik legszebb válasza, egyszerűen csak, mert megmaradt. Ellentmond-e az entrópia törvénye az evolúciónak? Van egy tudományos törvény, amit sokan előszeretettel idéznek, amikor az evolúciót próbálják cáfolni. A második főtétele a termodinamikának, más néven az entrópia törvénye. Ez kimondja, hogy egy zárt rendszerben a rendezetlenség, vagyis az entrópia mindig nő. Vagyis minden szép lassan káoszba fullad. Akkor hogy lehet, hogy az élet, ez a bámulatosan összetett rendszer mégis kialakult, nem lenne ez ellentmondás? Első ránézésre tényleg úgy tűnhet. Vegyünk példának egy könyvet. Ha elkezded véletlenszerűen cserélgetni a betűket, előbb-utóbb egy értelmetlen kagyvaszt kapsz. A rend szétesik, az információ elvész. Ha az evolúció csak vakmutációkból áll, nem ugyanezt történik? Hogy lehet, hogy ebből mégis új információ jön létre? Hogy lehet, hogy a rend nő? A válasz kulcsmondata, az entrópia csak zárt rendszerekre érvényes, a Föld pedig nem zárt rendszer, folyamatosan kap kívülről energiát, méghozzá egy nagyon is intenzív forrásból, a naptól. Képzeld el, hogy van egy tepsid, benne félig fagyott, félig meleg keksztészta. Ha beteszed egy kikapcsolt sütőbe, előbb-utóbb kiegyenlítődik a hőmérséklet, és csak egy szomorú, nyúlós masszád lesz. Ez az entrópia működés közben. De ha bekapcsolod a sütőt, ha energiát viszel be, akkor valami egészen más történik. A káoszból süti lesz. Ízletes, illatos, rendezett szerkezetű, ugyanabból az alapanyagból, csak energia hozzáadásával. A Föld pontosan ilyen. A nap állandóan ontja ránk az energiát, növények ezt az energiát használják, hogy bonyolult molekulákat állítsanak elő, állatok ezeket megeszik, feldolgozzák és új élőlényeket hoznak létre. Az élet tehát nem sérti meg az entrópia törvényét, csak kihasználja, hogy nem egyedül van, hogy kap egy kis külső segítséget. Az univerzum más részei talán egyre rendezetlenebbek lesznek, de itt a Földön mi időt és energiát kaptunk, hogy rendet építsünk. Ráadásul a mutációk, amelyeket sokan csak hibaként emlegetnek, nem önmagukban okozzák az evolúciót. A valódi rendezőelv a természetes szelekció. Az a mechanizmus, amely a véletlenszerű változásokból kiválogatja azokat, amelyek működnek. A véletlen csak a nyersanyag.
A kiválogatás, az információteremtés már nem véletlenszerű. Az evolúció olyan, mint egy végtelen sok kézzel gépelt könyv, ahol minden oldalon hibák vannak. De csak azok az oldalak maradnak meg, amelyek értelmes történetet mondanak. És mi ennek az eredménye? Élet, intelligencia, önreflexió. Egy olyan faj, amely képes feltenni azt a kérdést, hogy nem sértjük meg a második főtételt, miközben épp az bizonyítja, hogy a természet törvényei működnek, és nem gátolják, hanem lehetővé teszik az élet kialakulását. Szóval nem, az evolúció nem megy szembe a fizika törvényeivel, épp ellenkezőleg. Az evolúció a fizika törvényeinek tökéletes terméke. Az entrópia nem azt jelenti, hogy semmi sem rendeződhet, hanem hogy ehhez energia kell. És szerencsénkre a nap már több mint 4 milliárd éve ontja ránk ezt az energiát. És mi a dolgunk ebben a rendszerben? Talán csak annyi, hogy felismerjük, nem vagyunk kivételek a természet törvényei alól, hanem azok következményei vagyunk, és ez talán még lenyűgözőbb, mintha valaki csak úgy tervezett volna minket. Honnan jön az új genetikai információ? Az egyik leggyakoribb érv az evolúció ellen így hangzik. A véletlenszerű mutációk csak rontanak. A gének hibái információvesztést okoznak, akkor hogyan jön létre új információ, hogy fejlődhet ebből egyre összetettebb élet? Ez egy logikainak tűnő kérdés, csak épp hibás feltételezésekre épül. A valóságban az evolúció nem csak megőrzi, de igenis képes új információt létrehozni. Nem csoda folytán, hanem jól ismert biológiai mechanizmusok révén. Kezdjük az egyik legérdekesebb trükkel, génduplikáció. Képzeld el, hogy egy receptfüzetet másolsz. Valamiért az egyik recept, mondjuk a paradicsomlevesé, kétszer kerül bele a könyvbe. Az egyik változat maradhat az eredeti, de a másik, mivel már nem létfontosságú, szabadon módosulhat. Lehet, hogy a paradicsom helyett valaki barackot ír bele, majd hozzáad egy kis fahéjat, és már is megszületett a világ első barakkrémlevese. Egy új étel, egy új funkció. A genetikai másolat ugyanígy működik. Az extra példány nem áll természetes nyomás alatt, így könnyebben alakul át valami újjá. Ez nem elmélet, ez valóság. Szinte minden virágos növény átesett már teljes genomduplikáción, vagyis az egész genetikai állományuk megkettőződött. Olyan, mintha nem csak egy plusz receptet kapnánk, hanem egy komplett második szakácskönyvet. Innen nézve a növényvilág kreatív robbanása már kevésbé meglepő. És ez még csak az egyik lehetőség. A másik horizontális géntranszfer. Ez főként a baktériumok világában működik, és egy kicsit olyan, mintha egy idegen receptlapot csúsztatnának a könyvedbe, nem másolással, hanem egyenesen áthozva máshonnan. Egy baktérium például képes más baktérium DNS-ét beépíteni a sajátjába. Így a túlélési trükkök, például antibiotikum rezisztencia villámgyorsan elterjedhetnek. És most jön az igazán meglepő rész. Az emberi genom jelentős része is idegen forrásból származik. A DNS-ünk közel fele olyan szekvenciákból áll, amelyek ősrégi vírusok és genetikai paraziták nyomait viselik. Ezek valaha betolakodtak az örökítőanyagunkba, de idővel beépültek, megszelídültek, sőt néhányan még hasznossá is váltak. Ezek a genetikai szellemek nem csak hogy megmaradtak, de új funkciókat is kaptak, amelyek ma már nélkülözhetetlenek lehetnek. Ez olyan, mintha egy betörő bejutna a konyhádba, de aztán rájönné, hogy remekül főz, és végül ő lesz a séfed. Morbid? Talán. De a természet gyakran ilyen abszurdul gyönyörű. Ráadásul ott van még a mutációk sokszínűsége is. Nem csak hibák léteznek, vannak átrendeződések, törlések, újracsatolások, sőt, új gének születhetnek, akár egy semmiből aktiválódott DNS szakaszból is. A genetikai állomány nem egy merev könyv, hanem egy élőt, újraértelmezett történet, amelynek minden fejezete hozzájárul a következőhöz. A lényeg tehát ez, az evolúció nem csupán másolgat, hanem kreatívan építkezik, mint egy költő, aki ugyanazokból a szavakból új verset ír, és minden új versszak egy új túlélési lehetőség, egy új út, egy új forma. Szóval amikor legközelebb megkérdezik, hogy hogyan keletkezik új genetikai információ, mondhatod, úgy, ahogy az élet maga változással, véletlenekkel, és azzal a varázslatos képességgel, hogy a természet még a hibákból is tud mesterművet faragni. Ha az ember a majomtól származik, miért vannak még majmok? Kevés kérdés okoz akkora zavart, mint ez. Ha az ember a majomtól származik, akkor miért vannak még mindig majmok? Első hallásra logikusnak tűnik, de ha jobban belegondolunk, olyan, mintha valaki azt mondaná, ha az amerikaiak Angliából származnak, akkor miért léteznek még angolok?
A válasz nyilvánvaló, mert a leszármazás nem azt jelenti, hogy az eredeti eltűnik. Az evolúció nem létre, amelyen az egyik faj feljebb mászik, miközben a másik leesik, hanem inkább egy elágazó fa, amelyen az egyik ág új irányba nő, de a másik megmarad a maga módján. Az ember nem a majomtól származik, hanem közös ősünk volt. Egy olyan ősi élőlény, amelyből egyes utódok egyik irányba fejlődtek, például csimpánzok, gorillák, mások pedig másik irányba, például mi. A közös ős nem volt sem ember, sem mai értelembe vett majom. Maj egy régi kihalt faj volt, amelyből többféle új faj ágazott ki. Az evolúció soha nem azt mondja, na most lecseréljük a régit az újra, inkább azt, most két úton indulunk el, meglátjuk, melyik működik jobban. Ezért van az, hogy vannak még csimpánzok, gorillák, orangutánok és emberek is, mert mindenki a saját útját járja. És ez az út nem jobb vagy rosszabb, csak más. A csimpánz nem visszamaradott ember, ahogy a teknős sem félre sikerült krokodil. Az evolúció nem fejlődési sorrend, hanem alkalmazkodási irány. Ami igazán fontos, nem vagyunk többé vagy fejlettebbé senkinél. Az, hogy mi építünk városokat, űrszondákat és podcastokat, csak azt jelenti, a mi környezetünkben ezek a tulajdonságok váltak előnyé. De egy gorilla pont ugyanolyan sikeres a saját világában, mint mi a miénkben. Ez az igazi tanítása az evolúciónak. Minden élőlény, amely ma él, a győztesek közül való. Mindegyik faj elég jó volt ahhoz, hogy idáig eljusson. Nem azért léteznek még majmok, mert mi nem sikerültünk eléggé, hanem azért, mert ők is elég jók voltak a túléléshez, a saját pályájukon. Sőt, ha már itt tartunk, mi is csak egy változata vagyunk annak, ami lehetett volna. Nem vagyunk a természet csúcsa, fénypontja, vagy végcélja, egyszerűen csak egy újabb ág vagyunk azon az elágazó törzsön, amelyet életfának nevezünk. Egy ág, amely képes önmagát megérteni, és ezért néha tévesen azt hiszi, hogy ő az egész fa. Úgyhogy amikor legközelebb valaki megkérdezi, miért vannak még majmok, mondd nyugodtan, mert az evolúció nem verseny, hanem egy történet, és ők is, mi is a saját fejezetünket írjuk benne. És tudod mit, ez így van jól, vajon megállt már az ember evolúciója? Sokak fejében él az a gondolat, hogy az ember készen van. Elértük a csúcsot. Feltaláltuk az antibiotikumokat, telefonon beszélgetünk a világ másik felével, drónnal szállítunk pizzát, hát innen már hová tovább? Ráadásul az orvostudomány megment olyan embereket is, akik korábban nem élték volna túl a gyermekkort. Ez vajon azt jelenti, hogy kikerültünk a természetes szelekció alól? Nos, a válasz röviden nem. Az ember evolúciója nem állt meg, csak átalakult. És hogy miért? Mert a természetes szelekció nem kérdezi meg, milyen civilizációban élsz. Csak azt figyeli, ki hagy hátra utódokat, és milyen génekkel. Ma már nem a kartfogú tigris vagy a járványok döntik el, ki éli túl, hanem olyan dolgok, mint az élelemhez való hozzáférés, az oktatás, a szociális helyzet, vagy akár a klímaváltozás. És a genetikai változások ezekhez a modern nyomásokhoz is alkalmazkodnak, csak nem olyan látványosan, mint mondjuk egy új tollszín egy madárnál. Vegyünk néhány friss példát. Az európai népesség nagy részében jelen van egy mutáció, amely lehetővé teszi a tej megemésztését felnőtt korban is. Ez a laktózbontó enzim, amely a legtöbb emlősnél gyermekkor után kikapcsol, egyes populációknál bekapcsolva maradt, mert a tej új tápláló forrássá vált. Ez egyértelmű evolúciós alkalmazkodás, és nem több ezer évre van szükség hozzá, néhány száz is elég. Vagy ott vannak a tibeti hegyvidéki népek, ők olyan mutációval rendelkeznek, amely lehetővé teszi számukra, hogy magaslaton is normálisan oxigénhez jussanak, anélkül, hogy veszélyes módon megemelkedne a vérsűrűségük. Ez a genetikai adaptáció alig pár ezer éves, vagyis az evolúció még ma is zajlik. És mi a helyzet a betegségekkel? A sarlósejtes vérszegénység egy mutáció miatt alakul ki, de ha csak egy példányát örökölöd, az védelmet ad a malária ellen. Ezért ez a gén gyakrabban fordul elő maláriával sújtott térségekben. Nézzük, a bizonyos gének mutációi védelmet nyújthatnak a vírus ellen, és mivel ez előnyt jelent, a jövőben akár gyakoribbá is válhat azokban a régiókban, ahol a vírus jelen van. De van egy másik szint is, a technológia. Az, hogy képesek vagyunk módosítani a környezetünket, nem állítja meg az evolúciót, csak átírja a szabályokat. Ha elköltözünk a Marsra, új mutációk válhatnak fontossá. Ha teljesen más étrendet kezdünk el követni, más gének lesznek előnyösek.
Ha egy mesterséges intelligencia rendszer szabja meg, hogyan dolgozunk, vagy hogyan választunk partnert, az is visszahat az evolúciós irányokra. És persze ott a szociális szelekció. Ma már nem feltétlenül az erősebb kutya szaporodik, hanem az, aki tud alkalmazkodni a társadalomhoz, képes tanulni, kommunikálni, közösségben élni. A túlélés ma már sokkal inkább mentális és kulturális adaptációkon múlik, mint puszta fizikai erőn. Ezért, ha valaki azt mondja, hogy az ember kívül került az evolúción, jusson eszedbe, mi nem kivételek vagyunk, mi vagyunk az élő bizonyíték, hogy az evolúció alkalmazkodni tud a saját maga által létrehozott világokhoz is. Az emberiség nem végállomás, hanem egy pillanatkép egy folyamatban, egy fejlődési fázis, ami épp most is zajlik. És ha valami igazán emberi, az nem a tökéletesség, hanem az, hogy mindig tovább akarunk lépni. Nem vagyunk készen. Még csak most kezdünk igazán érdekesek lenni. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál ebben az utazásban az evolúció világában. Ha idáig eljutottál, az már önmagában bizonyíték arra, hogy benned is ott él a kíváncsiság, és ez az egyik legcsodálatosabb emberi tulajdonság. Ha van gondolatod, kérdésed, vagy csak megosztanád, mi volt számodra a legérdekesebb rész, írd meg kommentben, nagyon szívesen beszélgetek veletek erről a témáról. Az evolúció nem fekete-fehér, és minél többen gondolkodunk rajta közösen, annál többet érthetünk meg belőle. Ha támogatni szeretnéd a munkámat, nézd meg a csatornatagsági lehetőségeket is, ott extra tartalmak, szavazások és kulisszatitkok várnak rád. És persze ne felejts el feliratkozni, és megnyomni azt a kis harangot is, hogy biztosan értesülj a következő epizódról. Ha tetszett ez a rész, érdemes megnézni a korábbi videókat is, van még jó pár tudományos kaland a tarsolyban. Találkozzunk a következő videóban, addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit!